Robert Sheckley. A szabály. A Regulus 5-ön való sikeres leszállás után a Yarmolinszki expedíció tagjai tábort vertek, majd üzembe helyezték a PR-22-0134 típusú őrrobotot, akit egyszerűen csak Maxnek hívtak. A robot hangérzékelésű, kétlábú mechanizmus volt, azzal a funkcióval, hogy megóvja a tábort a fosztogató földönkívüliektől. Mármint abban az esetben, ha valaha földönkívüliek tűnnének fel. Maxnek eredetileg előírás szerinti metálszürke színe volt, de ők a végtelen utazásaik során átpingálták babakékre. Max pontosan 120 centi magas volt. Az expedíció tagjai kedves, értelmes fém emberként gondoltak rá, egy amolyan kis vasgnóm, egy miniatűr bádog ember Óz birodalmából. Na persze nem így volt. A robotjuk soha nem rendelkezett azokkal a tulajdonságokkal, amikkel felruházták. A PR-22-0134 semmivel sem volt értelmesebb, mint egy McCormick Combine. Semmivel sem volt kedvesebb, mint egy automata fémfűrész. Az erkölcsét tekintve leginkább egy turbinához vagy egy rádióhoz hasonlítható, de semmi esetre sem egy emberhez. A PR-22-0134 egyetlen emberi vonása potenciálja volt. A piros szemű, babakék kis Max a tábor határvonalán cirkált beélesített érzékelőkkel. Beatty kapitány James hadnaggyal egyhetes felderítő útra repült a siklóval. A felszerelés őrzését Halloran hadnagyra hagyták. Halloran alacsony, zömök férfi volt, hordó melkassal és görbe lábakkal. Jókedélyű, szeplős, vagány, profán és leleményes fickó. Megebédelt, majd nyugtázott egy rádió ellenőrzést a felderítő csapattal. Azután szétnyitott egy nyugágyat, és kényelmesen elterpeszkedett benne. A Regulus 5 elragadó hely annak, aki a sívárság csodálója. Körös körül a hőségtől szétmálott sziklák, homokos kavics és megdermett láva fenséges látványa tárul az ember elé. Elvétve látni egy-két veréphez hasonló madarat, és olyan prérifarkasszerű emlőst. Meg néhány kaktusz is tengődött még a létminimumon. Halloran feltápászkodott. – Te, Max, kimegyek körülnézni. Te leszel szolgálatban, amíg távol leszek. A robot megállt járőrözés közben. – Igenis, uram, én leszek szolgálatban. – Semmilyen földön kívülit nem engedhetsz be, de különösen nem azokat a kétfejűeket, akik hátrafelé járnak. – Parancsára, uram. Max nem ismerte a tréfát, ha a földön kívüliekről volt szó. – Tudja a jelszót, Mr. Halloran? – Tudom, Max. És te? – Természetesen, uram. – Na, oké, viszlát. Ezzel Halloran elhagyta a tábort. Miután Halloran megvizsgálta a környéket, és nem talált semmi érdekeset, egy óra múltával visszatért a táborhoz. Elégedetten szemlélte, hogyan járőröz a PR-22-0134-es a határvonal mentén. Ez azt jelentette, hogy minden rendben van. – Hé, Max! – kiáltotta. – Van valami üzenet a számomra? – Állj! – szólt a robot. – Kérem a jelszót. – Na, hagyd a komédiát, Max! Nem vagyok abban a hangulatban, hogy... – Állj! – kiáltotta a robot, amint Halloran a határvonalhoz közelített. A férfi megtorpant. Max fotoelektronikus szeme felragyogott, és egy halk kattanás jelezte, hogy az elsődleges fegyverzete aktiválódott.
Halloran úgy döntött, hogy óvatosan folytatja. Megálltam. A nevem Halloran. Rendben, Maxi. A jelszót legyen szíves. Harangvirág, felelte Halloran. És most, ha nem bánod, Ne lépje át a határvonalat. felelte a robot. A jelszó hibás. A pokolba, hát én magam adtam ezt neked. Az előző jelszó volt. Előző? Elment az a félkemény eszed, dühöngött Halloran. Harangvirág az egyetlen jelszó, és nem kaptál semmi újat, mivel nincs is semmi új. Ha csak... A robot hallgatott. Halloran különböző szempontok szerint latolgatta a kellemetlen gondolatot, majd befejezte a mondatot. Ha csak Beatty kapitány nem adott ki új jelszót a távozása előtt. Így történt, Igen. felelte a robot. Gondolhattam volna rá, mormogta Halloran. Bosszúsága ellenére vigyorgott. Korábban is volt már ehhez hasonló baklövése. No, csak hogy akkor mindig volt valaki a táborban, hogy helyrehozza a hibáját. Egyelőre semmi ok nem volt az aggodalomra. Bár a helyzet egy kissé több volt, mint mókás. De hát egy csöpnyi józan ésszel megoldható. Halloran természetesen feltételezte, hogy a PR robot rendelkezik egy cseppnyi józan ésszel. Max, szólt Halloran, én értem, hogyan történt. Beatty kapitány valószínűleg új jelszót adott neked. Erről azonban engem elfelejtett értesíteni. Én meg tovább tetéztem a hibáját azzal, hogy nem ellenőriztem az aktuális jelszót, mielőtt elhagytam a tábort. A robot nem fűzött hozzá megjegyzést. Halloran tovább folytatta. A hiba mindenképpen egyszerűen korrigálható. Ezt én is őszintén remélem, felelte a robot. Hát ez természetes, mondta Halloran kissé kényelmetlenül. A kapitány meg én meghatározott procedúra szerint járunk el az ilyen ügyekben. Amikor új jelszót ad neked, azt szóban velem is közli. Arra az esetre azonban, ha valami hiba adódna, mint például most is, le is írja. Leírja? kérdezte a robot. Ugyám, felelte Halloran. Mindig. Mint ahogy most is tette. Hát remélem. Te látod azt a sátrat mögötted? A robot egyik érzékelőjét a megadott irányba fordította, ám a másikkal továbbra is szemmel tartotta Hallorant. Igen, látom. Oké. A sátorban van egy asztal, az asztalon pedig egy szürke fém irattartó. Pontosan. Hagyta jóvá Max. Remek! Na, nézzük tovább. Az irattartón van egy papírlap. Azon szerepelnek az életfontosságú adatok, a segélykérő rádiófrekvencia, meg egy sor ilyesmi. Na, a lap tetején pirossal bekeretezve van az érvényes jelszó. A robot kijjebb tolta, és a távolságnak megfelelően fókuszálta az érzékelőjét, majd visszahúzta. Amit mond, az megfelel a valóságnak. Azonban a mi szempontunkból nincs jelentősége. Rám csak az tartozik, hogy ismerje az érvényben lévő jelszót, és nem az, hogy tudja-e azt, hová van leírva. Amennyiben birtokában van a jelszó, be kell engednem a táborba. Na és ha nem? Ha nem, akkor kívül kell tartanom. Hát ez őrület! Ordította Halloran. Max, te hitelesített idióta! Hát én vagyok az, Halloran! És ezt te is jól tudod, te istenverte!
Az aktiválásod napjától együtt vagyunk. Lennél szíves most már abba hagyni a hidetorző Horáció szerepét és beengedni? Az ön hasonlatossága Mr. Halloranhez kísérteties. Felelte a robot. Azonban nekem sem felszerelésem, sem felhatalmazásom nincs egy személyazonossági teszt elvégzésére. Arra sincs jogosultságom, hogy a saját ítéletem alapján döntsek. A jelszó az egyetlen bizonyíték, amit elfogadhatok. Halloran visszafogta a dühöngését, és társalgási hangnemben folytatta. Na, Max, öreg cimbora, ez úgy hangzik, mintha földön kívülinek tartanál. Attól kezdve, hogy nem tudja a jelszót, Felelte a robot. erre a következtetésre kell jutnom. Max! Ordította Halloran a robot felé lépve. Az Isten szerelmére! Ne közelítsen a határvonalhoz. Figyelmeztette a robot, miközben érzékelői vadul csillogtak. Akárki, vagy akármi is. Lépjen vissza. Rendben, már vissza is léptem. Felelte gyorsan Halloran. Nem kell olyan idegesnek lenni. Eltávolodott a határvonaltól, és várta, amíg a robot érzékelői megnyugszanak. Azután leült egy sziklára. Gondolkodnia kellett. Majdnem dél volt a Regulus 1000 órás napján. Az ikernap egy dupla pacaként tűzött fenn a halálos fehér égen. Lomhán mozogtak a sötét gránittáj fölött, mint két mindent megsemmisítő istenség egy lassított félben. Egy magányos madár fáradt köröket szelt a száraz tüzes levegőben. Néhány apró állat lopakodott árnyéktól árnyékig. Egy torkosborszerű teremtmény egy sátor éket rágicsált, majd egy kis kék robot elzavarta. Az egyik sziklán egy férfi ült és a robotot figyelte. Halloran már érezvén a hőség és a szárazság hatását, a helyzetét próbálta mérlegelni, és megtalálni a kivezető utat. Vizet akart. Hamarosan szüksége lesz vízre, vagy nem sokkal azután pedig meghal a vízhiánytól. Járó távolságon belül nincs ismert vízforrás, kivéve a táborban. A táborban rengeteg a víz, a robot miatt azonban nem juthat hozzá. Betty és James 3 napon belül rutinszerűen megpróbál kapcsolatba lépni vele, de valószínűleg nem esnek kétségbe, ha nem jelentkezik. A rövid hullámú kapcsolat bizonytalan, akárcsak a földön. Este majd újra megpróbálnák, aztán másnap ismét. Ha akkor sem tudják elérni, visszatérnek. Mindez 4 földi napot jelent. Mennyi ideig bírja víz nélkül? A válasz a vízvesztés mértékén múlik. Amikor a folyadékvesztése eléri a teszt súlyának a 10-15%-át, sokkos állapotba kerül. Hát ez bekövetkezhet végzetes váratlansággal is. A felszerelésük nélkül magukra maradó beduinok 24 órán belül elpusztulnak. Az amerikai délnyugaton lerobbant motorosok, akik megpróbáltak gyalog kijutni a Baker vagy a Moave sivatagból, néha még 1 napig sem bírták. A Regulus 5 olyan forró, akár a Kalahari sivatag, és élettelenebb a halálvölgynél. 1 nap a Reguluson 1000 földi órára nyúlik. Dél volt. Még 500 órányi szakadatlan napsütés a legcsekélyebb menedék vagy árnyék nélkül. Mennyi ideje lehet hátra? 1 földi nap. A legoptimálisabb kimúlás esetén 2. Jobb, ha elfelejti Beatyt és James-t. A táborból kell vizet szereznie, méghozzá minél előbb.
Ez azt jelenti, hogy meg kell találnia a módját a robot eltávolításának. Elhatározta, megpróbál logikusan gondolkodni. Max, tudnod kell, hogy én, Halloran, elhagytam a tábort, és én, Halloran, egy órával később visszatértem. És az is én vagyok, Halloran, aki most itt áll előtted a jelszó nélkül. Nagyon határozottan fennáll a lehetősége annak, amit mond. No, hát akkor... Azonban én nem cselekedhetem lehetőség vagy nagyon közeli valószínűség alapján. Engem kifejezetten a földön kívüliekkel való foglalkozás céljából alkottak, annak ellenére, hogy nagyon kicsi a valószínűsége, hogy valaha is találkozom akár eggyel is. No, adnál legalább egy kanna vizet? Nem. Ellenkezne az előírásokkal. Te mikor kaptál a vízadással kapcsolatban utasítást? Konkrétan nem kaptam. A következtetés az elsőleges direktívámból ered. Nem vagyok köteles földön kívülieket segíteni. Halloran ezek után nagyon gyorsan és hangosan nagyon sok mindent mondott még. A helyzete úgy Isten igazából földi volt. Maxről azonban leperegtek a sértő, elfogult és tartalom nélküli szavak. Egy idő után a földön kívüli, aki Hallorannek nevezte magát, elkullogott a sziklák közé. Néhány perc múlva egy fütyürésző teremtmény ballagott elő a sziklák közül. Hello, Max! Mondta a teremtmény. Hello, Mr. Halloran. Válaszolt a robot. Halloran 3 méterre a határvonaltól megállt. No, körülnéztem, de nincs sok látnivaló. Történt valami, amíg távol voltam? Igen, uram. Felelte a robot. Egy földön kívüli próbált meg bejutni a táborba. No, tényleg? Vonta fel Halloran mindkét szemöldökét. Valóban, uram. No, és hogy nézett ki az a földön kívüli? Nagyon hasonlított önhöz, Mr. Halloran. Te atya úristen! Kiáltott fel Halloran. Honnan tudtad, hogy nem én vagyok az? A jelszó ismerete nélkül próbált meg bejutni. Természetesen az igazi Mr. Halloran soha nem tenne ilyet. Bizony, pontosan így van. Értett egyet Halloran. Szép munka volt, Maxi. Rajta kell tartanunk a szemünket azon a fickón. Igen, uram. Köszönöm, uram. Halloran jóváhagyólag biccentett. Elégedett volt magával. Rájött, hogy Max, hála a konstrukciójának, minden találkozást egyedi esetként kezel, és az adott helyzet szükségszerűsége szerint cselekszik. Ennek így kell lennie, mivel Maxnek nincs lehetősége a korábbi tapasztalatok alapján való mérlegelésre. Maxnek beépített sablonjai vannak. Feltételezi, hogy a földi emberek mindig tudják a jelszót, és feltételezi, hogy a földön kívüliek sohasem tudják, de mindig megpróbálnak bejutni a táborba. Ennek következtében az a lény, aki nem próbálkozik a bejutással, mentesnek kell lennie a földön kívüliek bejutási kényszerétől, vagyis földi embernek kell lennie, mindaddig, amíg másra nem következtet a cselekedete. Egészen jó eszmefuttatás egy olyan embertől, akit már jó néhány százalékát elvesztette teste folyadéktartalmának, gondolta Halloran. Most már abban kell reménykednie, hogy a terve további része is be fog válni. Max, az ellenőrző utam során, folytatta Halloran, egy további kellemetlen felfedezésre jutottam. Uram, Rájöttem, hogy a bolygó egyik kéreg törésének a szélén táboroztunk le. A szeizmikus vonalak félreérthetetlenek.
Ezek csinálják a San Andreas féle hajszárepedéseket. Ez rosszul hangzik, uram. Nagy a veszély. Biztosra vehetett, te bádog szamár, hogy nagy a veszély, és a nagy veszély nagy munkát jelent. Maxi, nekünk kell az egész tábort 3 kilométerrel nyugatra átpakolnunk, de paladéktalanul. Úgyhogy kapd fel a kannákat és gyere utánam. Igenis, uram, Felelte Max. azonnal, amint felment engem. Na, oké, fel vagy mentve, Mondta Halloran. no, siessünk. Nem tehetem. Ellenkezett a robot. Az érvényben lévő jelszó megadásával fel kell mentenie, és kijelentenie, hogy a jelszó érvényét vesztette. Akkor abba hagyhatom a jelenlegi határvonal őrzését. Már hát, nincs most idő a formaságokra. Felelte Halloran élesen. Jeges medve az új jelszó. Na, mozog már, Max. Épp most éreztem egy rengést. Én nem éreztem semmit. Na de miért is kellene? Csattant fel Halloran. Te csak egy PR robot vagy, speciálisan kifejlesztett és tökéletesen hangolt érzékelő felszereléssel. És nem vagy földi ember. Az Isten megint itt van. Érezned kellett az előbb is. Azt hiszem, éreztem. Na, akkor mozgás! Mr. Halloran, nem tehetem. Fizikailag képtelen vagyok elhagyni a határvonalat a szabályos felmentés nélkül. Kérem, uram, mentsen fel. No, hát ne ess annyira kétségbe. Felelte Halloran. Átgondolva az a legjobb, ha itt hagyjuk a tábort. De a földrengés... Épp most végeztem el egy új számítást. Na jó, hát több időnk van, mint először véltem. Hát megyek, és még egyszer körülnézek. Halloran eltávozott a sziklák közé, kívül a robot látószögén. A szíven nehezen vert, az erei kidagadtak. A szemei előtt fényes pontok táncoltak. Korai stádiumban lévő napszúrás diagnosztizált, és kényszerítenie kellett magát, hogy ne rodjon össze egy árnyékfoltban. A végtelen nap tovább nyúlt. Az ikernap alaktalan fehér foltja 2 centit kúszott a horizonton. A PR 220134-es őrizte a területét. Szellő támadt fel, majd erős széllé alakult, és Max védtelen érzékelőibe fújta a hobokot. A robot nehézkesen cammogott, és próbálta megtartani szabályos köreit. A szél elült, és egy alak tűnt fel úgy 20 méterre a sziklák között. Valaki figyelte. Halloran az vagy a földön kívüli. Max nem találgatott, őrizte a területét. Egy préri farkasszerű teremtmény szökkent elő a sivatagból, és futott cikcakban tovább, majdnem Max lábai alatt. A kis állatot üldöző nagy madár alábukott az égből. Vékony, éles sikolyt hallatszott, majd vér fröccsent az egyik sátorra. A madár nehézkesen emelkedett a levegőbe, csőrében cipelve valamit. Max figyelemre sem méltatta. A humanoidot figyelte, aki a sziklák közül támolygott felé. A lény megállt. Jó napot, Mr. Halloran! Üdvözölte Max. Úgy érzem, meg kell említenem, uram, hogy a kiszáradás határozott jelei mutatkoznak önön. Ez az állapot sokhoz, eszméletlenséghez és halálhoz vezet, ha csak nem cselekszik gyorsan. Pofa be! Felelte Halloran rekett, kiszáradt hangon. Ahogy óhajtja, Mr. Halloran. És
Ne nevezd Mr. Hallorannek! Miért nem, uram? Azért, mert én nem vagyok Halloran. Én egy földön kívüli vagyok. Valóban? Kételkedett a robot. Igen, valóban. Kételkedsz a szavamban? Hát az ön meg nem erősített állotása? Sose aggódj, bebizonyítom. Nem tudom a jelszót. Ez elég bizonyíték? Amikor a robot még tovább habozott, Halloran folytatta. Nézd, Mr. Halloran azt mondta, hogy emlékeztesselek az alapdefiníciódra, ami alapján a munkádat végzed. Azaz a földi ember, az az értelmes lény, aki tudja a jelszót. Földön kívüli, az az értelmes lény, aki nem tudja a jelszót. Hát igen. Felelte a robot vonakodva. A jelszó ismerete az én döntési alapom. De én még mindig úgy érzem, hogy valami nem stimmel. Feltételezem, hogy hazudik nekem. Ha hazudok, akkor földi ember vagyok, aki tudja a jelszót. Magyarázta Halloran. Ebben az esetben meg nincs veszély. De te tudod, hogy nem hazudok, mivel azt is tudod, hogy egy földi ember nem hazudna a jelszót illetően. Nem tudom, hogy elfogadhatom-e ezt az érvelést. El kell fogadnod. Egyetlen földi ember sem akarná földön kívülinek feltüntetni magát, ha nem igaz? Természetesen nem. És a jelszó az egyetlen biztos különbség az emberek és a földön kívüliek között. Igen. Na, akkor a helyzet egyértelmű. Én még mindig nem vagyok biztos benne. Felelte Max, és Halloran tapasztalta, hogy a robot vonakodik egy földön kívülitől elfogadni következtetést. Még akkor is, ha ez a földön kívüli arról igyekszik meggyőzni, hogy ő idegen. Halloran várt. Kis idő elteltével Max megszólalt. Rendben. Elfogadom, hogy ön földön kívüli. Ebben az esetben viszont nem engedhetem be a táborba. Én nem kértem, hogy engedj be. Az a helyzet, hogy én Halloran fogja vagyok. Tudod, hogy ez mit jelent? A robot sebesen mozgatta az érzékelőit. Nem tudom, hogy mit jelent. Azt jelenti, Magyarázta Halloran. hogy követned kell Halloran rám vonatkozó utasításait. Azt parancsolja, hogy tarts fogva a táboron belül, és ne engedj el, ha csak nem ad erre vonatkozóan más utasítást. Mr. Halloran jól tudja, hogy nem engedhetem a tábor területére. Kiáltotta Max. Természetesen, de Halloran azt mondja, hogy tarts fogva a táborban, ami egészen mást jelent. Ez igaz? Igaz. Tudnod kell, hogy a földi emberek mindig bebörtönzik azokat a földön kívülieket, akik megpróbálnak betörni a táborukba. Mintha hallottam volna már ilyesmiről, Felelte Max. de akkor sem engedhetem be. Azonban itt a tábor előtt fogva tarthatom. Ó, nem, az nem valami jó. Morogta Halloran rekedten. Sajnálom, de ez a legtöbb, amit tehetek. Jó, rendben. Egyezett bele Halloran, és leült a homokba. Na, akkor a foglyod vagyok. Igen. Akkor adj nekem vizet.
Nem tehetem. A mindenségit! Hát bizonyára tudod, hogy a Kempfi Egyezmény és más nemzetközi megállapodások alapján az idegen fajokat a rangjuknak megfelelő bánásmódban kell részesíteni, és biztosítani kell az életbe maradásuk feltételeit. Igen, hallottam róla. Felelte Max. Mi az ön rangja? Jamizdár, rangidős. Azonosítási számom 12 278 031. Na, és haladéktalanul vízre van szükségem, különben meghalok. Max néhány másodpercig gondolkodott. Végül megszólalt. Fogok vizet adni. De csak azután, ha Mr. Halloran már kapott. Ó, hát bizonyára van mindkettőnk számára elegendő mennyiség. Felelte Halloran, mosolyt próbálva előrtetni az arcára. Azt Mr. Halloran fogja eldönteni. Jelentette ki Max határozottan. Rendben van. Mondta Halloran feltápászkodva. Várjon, na álljon meg, hova megy? Csak oda a sziklák mögé. Felelte Halloran. Itt a déli ima ideje, amit a legteljesebb magányban kell elvégeznem. Mi lesz, ha megszökik? Mi lenne? Kérdezett vissza Halloran távolodtában. Halloran egyszerűen majd újra elfogna. Az igaz. Az az ember egy zseni. Mormogta a robot. Csupán egy kis idő telt el, és a sziklák közül felbukkant Halloran. Mr. Halloran? Kérdezte Max. Én vagyok. Felelte Halloran jókedvűen. No, megérkezett rendben a foglyom. Igen, uram, ott van a sziklák között. Imádkozik. Ne zavard addig. Figyelj csak, Max, amikor visszajön, gondoskodj róla, hogy kapjon egy kis vizet. Készséggel, uram. Miután ön már megkapta a saját adagját. Haj, a fenébe, hát én még nem vagyok szomjas. De láttam, hogy az a szerencsétlen földön kívüli már egészen kitikkadt. Nem tehetem, amíg nem láttam, hogy ön megitta az adagját. A kiszáradás állapota, amit említettem már, most még előre haladottabb stádiumban van. Közel áll az eszméletvesztéshez, uram. Könyörgöm és esedezem, hogy igyon. Rendben van, már hagyd azt a nyafogást és hozz egy kannát. Ó, uram, Mi a baj? tudja, hogy nem hagyhatom el az őrhelyemet. Mi a fenéjén nem? Ellenkezik az utasításokkal. És azért sem, mert egy földön kívüli van a sziklák mögött. Én majd vigyázok helyetted, Max, öreg fiú. Te meg elugrasz egy kannáért. Na, légy jó fiú. Ez nagyon rendes ajánlat öntől, uram, de nem fogadhatom el. Én egy PR robot vagyok, és arra az egyetlen feladatra alkottak, hogy őrizzem a tábort. Nem ruházhatom át a felelősséget sem egy földi emberre, sem egy másik PR robotra. Ha csak a jelszó megadásával fel nem mentenek a szolgálatból. Igen, Motyogta Halloran. a fenébe akár honnan is közelítem meg, nem jutok semmire. Fájdalmak közepette vonszolta magát a sziklák mögé. Hát, mi a probléma? Kérdezte a robot. Hát, mit mondtam? Nem érkezett felelet. Mr. Halloran? Vagy Jamizdár földön kívüli?
Továbbra sem jött válasz. Max folytatta járőrözését a tábor körül. Halloran fáradt volt. A torka a hülye robottal folytatott beszélgetéstől száradt ki, a teste pedig a végtelenül ragyogó ikernaptól. Már túl volt a leégésen. Úgy nézett ki, mint egy odaégett, megkérgesedett, roston sült pulyka. Fájdalom, szomorúság és kimerültség lett úrrá rajta, és a dühön kívül semmi más érzelemnek nem maradt benne helye. Dühös volt magára, amiért ebbe az abszurd helyzetbe hozta magát, amiért ilyen szerencsétlen balesetben kell meghalnia. Halloran! Ó, igen, szerencsétlen ördög nem tudta a jelszót, és 50 méterre a víztől és a menedéktől kellett szopja halnia. Szomorú, különös és meglehetősen mókás vég. A dű volt az, ami képessé tette arra, hogy ismét átgondolja a helyzetét, és keresse a módot a táborba való bejutásra. Meggyőzte a robotot arról, hogy földi ember. Aztán arról győzte meg, hogy földön kívüli. Mindkét megközelítés csődöt mondott, amikor a táborba való belépés kritikus pontjához ért. Mi maradt hátra, amit megpróbálhat még? Felfordította a fejét, és a vakító fehér égre merett. Fekete foltok úsztak át a látóterén. Hallucináció? Nem, madarak köröztek. Tudomást sem vettek a szokásos diétás prérifarkasukról. Hát ők az ízletes, mozgó bőségtál valami kimúlására vártak. Halloran kényszerítette magát, hogy felüljön. Most pedig, mondta magának, át kell gondolnom a helyzetet, és meg kell találnom az egérutat. Na, Max szempontjából minden értelmes lény, aki tudja a jelszót, földi ember. Minden értelmes lény, aki nem tudja a jelszót, földön kívüli. Ami azt jelenti, hogy... Mit jelent? Egy pillanatra Halloran azt gondolta, hogy megtalálta a rejtély kulcsát, de nagyon nehezére esett koncentrálni. A madarak alacsonyabban köröztek. Az egyik préri farkasféle előmerészkedett, és elsúrant a lába mellett. Ne törődj vele! Gyerünk, koncentrálj! Célszerűen és automatikusan. Max valójában hülye. Hát nem arra tervezték, hogy leleplezze a csalókat, kivéve a legnyilvánvalóbb helyzetet. A meghatározása kezdetleges. Amint abban a történetben, amikor Platón tollatlan kétlábúként definiálta az embert, és az a cinikus Diogenész egy megkopasztott csirkével illusztrálta a definíciót. Platón ekkor úgy módosította definícióján, hogy az ember egy széles körmű, tollatlan kétlábú. De mi vonatkoztatható ebből Maxre? Halloran vadul megrázta a fejét, és koncentrálásra próbálta kényszeríteni magát. De mindössze azt sikerült elérnie, hogy maga előtt látta Platón emberét. Egy 180 centis, torlatlan csirkét széles körmökkel az ujján. Max sebezhető. Hát annak kell lennie. Platonnal ellentétben neki nincs lehetősége meggondolnia magát. Max megingathatatlan a definíciója és a logikai következtetése tekintetében. A fenébe is, motyogta Halloran.
Hinnem kell benne, hogy megtalálom a megoldást. Próbálta átgondolni, de rá kellett jönnie, hogy nem megy. Egyszerűen meg kell próbálnia, és majd kiderül, hogy sikerül-e vagy sem. Max, Mondta gyengéden. jön egy kopasztott csirke. Vagy inkább egy nem kopasztott csirke. Na, ezt kapd ki. Nem volt benne biztos, hogy mit gondol, de tudta, hogy mit fog tenni. Beatty kapitány és James hadnagy a harmadik földi nap végén visszatért a táborba. Hellorent öntudatlan, erősen kiszáradt és napszúrás szenvedett állapotban találták. Össze-vissza gagyogott Platóról, aki nem engedte be a táborba, és Hellorent hogyan változtatta magát egy 180 centis, széles, köröm nélküli csirkévé. Ekképpen érve el a legjobb eredményt a tanult filozófusnál, és annál a robot haverjánál. Max megitatta, a testét vizes lepedőbe burkolta, és dupla plastiklapból készített neki sötét árnyékot. Hellorent 2 vagy 3 nap alatt felépült. Mielőtt végképp kidőlt, feljegyzett néhány sort. Szó nélkül lehetetlen a visszatérés. A gyárnak megmondani vészkapcsoló installálását a PR robotokba. Beatty semmi értelmeset nem tudott kiszedni Hellorentből, így Maxet kérdezte. Hallott Hellorent ellenőrző útjáról, és a különböző földön kívüliekről, akik pontosan úgy néztek ki, mint ő, és hogy mit mondtak, és mit mondott Hellorent. Nyilvánvalóan mindegyik Hellorent kétségbe esett próbálkozása volt a táborba való visszatérésre. De mi történt mindezek után? Kérdezte Beatty. Hát hogyan jutott be végül? Nem jutott be. Felelte Max. Egyszer csak bent lett. Ugyan már, de hát hogyan ment el melletted? Nem ment be. Ennek a megtörténése teljesen lehetetlen. Mr. Hellorent egyszerűen bent lett a táborban. Hát én ezt nem értem, felelte Beatty. Egészen őszintén szólva, uram, én sem. Attól tartok, hogy egyedül csak Mr. Hellorent tud választ adni önnek. Hát eltart egy ideig, amíg Hellorent bárkivel is beszélni tud, mondta Beatty. Addig is, ha ő rájött a megoldásra. Hát feltételezem, hogy én is képes vagyok rá. Beatty és James mindketten megpróbálták, de nem jöttek rá. Nem voltak elég kétségbe esettek, vagy eléggé éhesek, szomjasok. Nem kényszerültek rá, hogy megtalálják a helyes utat. Ahhoz, hogy megértsék, hogyan jutott be Hellorent, Max szemszögéből kellett látni az események sorát. Hőség, szél, madarak, szikla, nap, homok. A lényegtelenre nem figyelek. Védem a tábort a földön kívüliektől. Most közeledik valami felém a sziklák közül a sivatagból. Egy nagy lény. Hajlóg az arcába, 4 lábon mászik. Felszólítom. Rám vicsorog. Ismét felszólítom, még inkább ellentmondást nem tűrő stílusban. Kibiztosítom a fegyverzetemet, megfenyegetem. A lény csak morog és tovább mászik a tábor felé. Rendre átgondolom a definícióimat a helyes döntés meghozatalához. Tudom, hogy mind az emberek, mind a földön kívüliek intelligenciával rendelkező értelmes lények, ami a beszéd képességben nyilvánul meg.
Ez a képesség mindig értékelhető feleletet ad a felszólításomra. Az emberek válasza mindig pontos a jelszó kérdésére. A földön kívüliek válasza mindig pontatlan a jelszó kérdésére. Mind a földön kívüliek, mind az emberek mindig válaszolnak. Pontosan vagy pontatlanul, amikor a jelszót kérem. Mivel ez mindig így van, meg kell állapítanom, hogy az a teremtmény, amely nem válaszol a felszólításomra, az nem tud válaszolni, tehát azzal nem kell törődnöm. Madarakkal és hüllőkkel nem kell törődnöm. Ezzel a nagy állattal, amelyik mellettem mászik, szintén nem kell törődnöm. Az érzékelőimet viszont fokozott készültségben tartom, mert Mr. Halloran itt van valahol kint a sivatagban. És egy földön kívüli is ott van. Egy jamisdár. Na, de mi ez? Mr. Halloran az csodálatos módon bent a táborban, és a kiszáradástól és napszúrástól szenvedve nyög. Az állat, ami az előbb kúszott el mellettem, nyomtalanul eltűnt, és a jamisdár feltehetően még mindig a sziklák között imádkozik.